Üdvözlök mindenkit! Ebben a videóban azt szeretném bemutatni, hogy történt nálunk az atkaiírtás, és hogy hova fejlődtünk ezen a téren. Ez a méhészet 300 méh családot számol, amit ketten, én és édesapám kezelünk. Ahhoz, hogy atkamentes családokkal teljünk be, nekünk a nyár és az ősz folyamán 20-25 sublimálást kellett elvégezni az egész állományban. 4 naponta 3 g oxálsavat juttattunk be a kaptárba, ami zavaró volt, hogy nem volt olyan hatékony, hogy egy generáció fias lekelése alatt kitakarítsa a kaptárból az atkát. Idén készülékváltás történt, 8. szublimálás végére, viszont az atkaszám nem csökkent, stagnált, vagy volt olyan családnál, ahol nő. Úgy gondolom, hogy ahhoz, hogy a sublimálás hatékony legyen, az elérhető atkák 90-95%-át le kell, hogy takarítsa. Ha ezt nem éri el, akkor az atkák száma vagy stagnálni fog, vagy nem fogja elérni azt a mennyiséget, amit mi szeretnénk. Augusztus elején megvásároltuk az Instant Rock Turbo készüléket, ami beváltotta a hozzáfűzött reményeket. Az állományban 54 higiénikus ajdeszka van, amiket 2 naponta, és az összes többi ajdeszkát viszont hetente ellenőriztük. Azt láttuk, hogy az első 4 sublimálás után, amit 4 naponta 3 grammal végeztünk el, az 5. sublimálásra az atkahullás 10 alá csökkent. A kezdeti 4-500 atkáról. Most a 8. sublimálást fogom bemutatni a videóban. A 7. sublimálás eredménye azt mutatta, hogy az állomány 95%-ánál az atkahullás 0 és 4 között van, maradék 5%-nál viszont 4 és 10 darab között. A videó menete az lesz, hogy beszélek az Instant Rock Turbo készülék hatékonyságáról, egy rövid videóban bemutatom, hogy 55 családot milyen gyorsan tudok leszublimálni, és elmondom legvégül, hogy milyen kényelmi funkciók vannak, amik nekem nagyon megtetszettek ebben a készülékben, és ami nagyon megkönnyítette a munkámat.
Ahogy látszott a videón, ez az 55 családot 7 perc alatt tudtam leszublimálni, tehát a készülék rendkívül gyors. Most el fogom mosni a készülékeket, és megmutatom, hogy milyen dolgok tetszenek rajta nagyon. A készülékek elmosása fog történni a két tisztító kupak segítségével. Ezek a kupakokba pont annyi víz fér bele, hogy a készüléknek ne legyen semmi baja. Kiveszem belőle a töltőt, annak például bele lehet tenni a sublimáló hátuljába, hogy ne kelljen sehova letenni. Nagyon jó és praktikus dolog. Ezeket beletöltöm vízzel. Készüléket ráfordítom, ráteszem, és szép lassan megfordítom. Ezt megismétlem kétszer. Készülék 100 fok alatt van. Töltök bele még egy kis vizet. Összeteszem a kupakot, hogy ne folyjon ki a víz. Itt megrázom, hogy legyen mindenhol benne víz. Leveszem a kupakot. Még egyszer megtöltöm. És tiszta víz folyik ki a készülékből. A készülék belseje teljesen tiszta. Oké. Innestől már a kéz is állja, a kocsiba be lehet tenni. Ami nagyon tetszik ebbe a készülékbe, és a kényelmi funkcióját erősíti, ez az ógyűrű. Ebbe az üstbe, így amikor beleteszem, hogy szépen beleül, és semmi oxásav nem tud kijönni belőle. Amikor kiveszem, kényelmesen kijön, és ami ráragad kívülről oxásav, az is ebbe az üstbe megy bele, és leolvad róla, amikor veszem ki. Ami még nagyon jó ebben, hogy manuálisan mindenféle eszköz nélkül tudom állítani, hogy hány gram oxásavat fúj be a készülék. Itt az első vonal az 1 gram, ez a 2 gram, 3 gram, 4 gram. Ezt úgy tudom állítani, hogy itt tekerem a tetejét, és akkor szépen jön felfele, vagy lefele. Így már 3 gramra van állítva. Ezt, ha mosásnál használom, ide bele is tudom tenni, teljesen belepasszol. Záró mondatként azt szeretném mondani, ami egyben a videó lényege is, hogy terjesszük a tudást, a tapasztalatainkat, mert minden magyar méhész érdeke, hogy akkamentes családokkal tudjunk beterelni. Köszönöm szépen a figyelmet!